hogy azt el sem tudom mondani, úgyhogy nagyon köszönöm. Gratulálunk még egyszer. Azt a mindenki kicsodálta volt. Jocsi szeretni szólni. Hadd szóljak egy szót, itt mindenki érdekében elnézést szeretnék kérni. Én nagyon-nagyon tudom azt, hogy a Dénes mennyire küzdött, és hogy mi számít neki ez a verseny. Én azt gondolom, hogy nekem az igazságérzetem ezt nem engedi, hogy én menjek tovább. Ha számít ez valamit, hanem Dénes, én ezt átadom neked, hiába Ez egy bocsánat, hogy közbeszólok, ez rendkívül sportszerű, és erről sokat fogunk még beszélgetni. A szakmai szupervájzor Kovács Kokó István, hadd kérdezze meg erről, hogy ebben az esetben Kokó mi a teendő a szabályok értelmében? Mi a teendő a szabályok értelmében akkor, hogyha a küzdő